Most hová mész? Ahogy nézem, sehová. Megyek droidok. Jó, kikapcsolom az energiát. Jól van, mindjárt bemegyek én is. Amit én ezért kapok. Ez a kis R2-es ért a verishez. Felülmúlhatatlanul, uram. Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan. A név ismerős, de már az idejét se tudom, hogy mikor utoljára. Ha a robotok után jöttek, megtudhatták meg őket, és akkor... haza! Állj meg, Luke! A vesztet berohansz! Akkor sem tudtad volna meg***ni őket, ha ott vagy. Téged is meg***ek volna. A droidok meg már az uralkodónál állnak. Elég vert ez az R2-es. Akar szólja? Nem, ez a kis droid meg én már összerázottunk. Maga beképzelt. Hígagyú, szőrös földkoros. Honnan tudja, hogy szőrös a Na most már hagyj minket jó? Nem, itt maradok segíteni. Akkor te Yodát keresed? Ismered őt? El is vezetlek hozzá. Elhát, de most kell. Gyere. Egy jót, gyere. Elhiszem, hogy mi akarsz, de nem láthatnám mégis Yodát előtt. Türelem. Egy Jedi lovag sohasem siet semmivel. Luke, be kell fejezned a t***ást. Most csak arra tudok gondolni, hogy meg***om a barátaimat. Emlékezz csak, hogy t***tál a barlangban. De azóta rengeteget t***tam. Yoda mester, megígérem, hogy visszajövök és tovább, a szavamat adom rá. Luke, nem tetted a oda. Ben, miért nem mondtad meg? Megöregedtem. És beteg is vagyok. Egyre gyengébb. De szeretném látni, te hogy fogsz 900 éves korodban. Már nincs szüksége ásra. Mindent megtál, amit egy Jedinek megnél kell. Azt hittem, meg tudom ugyanúgy, ahogyan engem Yoda. De tévedtem. Nem igaz. Én meg fogok de veled együtt. És most nézd meg, micsoda tűzereje van a páncélozott amelyről azt hittétek, hogy nem működőképes. Te szereted őt. Ugye? Igen. Akkor jó. Én megértelek. Rendben van. Amikor visszajön, én félre fogok állni. Egyáltalán nem kell félrenod. Luke a testvérem.